Hogyha ide, Laci gófli, ne ide kettő közé, mert sétsátok. Hozzunk követ, tűz körül. Ja, tényleg. Megfúj a szél a permét, bedül a mindenki. Majd aki szúra. Vagy kivetják, meg jönnek, mennek. Laci, úgy látom, hogy könnyen arrébb rakható már, szóval azt... Leszúrtuk. Vagy oda megyünk. Arrébb megyünk. Így? Ott az árnyék. De amúgy arrébb fel. Amúgy két rónyogita van. Fognálam. Medvészem, mi? Mi? Medvészés. Mit kell leszúrni? Mindent megvész. Ó, Geci, nagyon jó sátor. Gondolom meg. Mert este még megvan a gumi is. Jó, profi. Gondolj rám. Hallod, már tornácol kell fenyerteni. Ez hülye. Ide kiengedik előre valami. Már megítem. Én ezt meg nem értem, Robi, ne haragudj. Fűzök fel, hova? Ezt át kéne rajta húzni. Nem, ez ilyen medvebarlang, jó így. Ez Ti nagy. olyan hülyék vagytok, hát nézd már meg. Annyi, meg egy bombig. De ez mi? Ez az, ezt kell megkötni. De egyet kössek. Itt is van egy. De egyet kötöd meg. Mindegy, a lényeg az más. Ki? Maximum este rátok omlik, na hát mi lesz akkor? Lehet, hogy nem is fogtok benne aludni. Hát nem Nem a lényeg. Ez az, nem találtok bele. De annyit tudjátok, hogy holnap fél 9-re a Penny parkolóba Szonda lesz? a szonda az nem mutasson semmit. Mi oldalunk majd ott az ügyesség. Hogy hazudni? Nagyon raj lett? Életem első kötése. Add már ide. Jó, megüted. Múlti van. Jó, és szél remélem nem lesz. Lacinak olyan a szemmelge, mint a Nike Rider-be a csávon. Na, azt tetszik az. A Robi, na az a jó, adatlan. Ki? A kocsija is olyan. Ja, A 4 lámpás. beszél az emberhez. Lent van jó, multi van. Akkor legyen neked még. Van a space is oda. Mit csinál? Jó, ugye? Így? Hát több.